történt veled, miután itt voltál és elmondtad, hogy MMA Masters győzelem után gyakorlatilag kinyíltak a kapuk, és a kapuk sajnos bezárultak, és nem sikerült Elysee-be bejutnod. Mennyire viselt ez meg téged, hogy az off-season végén elkeltek a helyek? 113 is ott volt, Sió is ott volt, te meg nem. Igen, hát emlékszem, mondtam is, hogy mennyire várom az off-season-t, hogy mik fognak jönni. Hát ez nem így történt sajnos. Mennyire viselt meg, amúgy, hogy őszinte legyek, annyira nem viseltem, mint gondoltam, hogy megfog. De nyilván azt vártam, hogy Elysee-be leszek jövőre vagy idénre. De nem tudom, amúgy ez egy elég érdekes dolog, mert szerintem én mindenféle ego nélkül úgy érzem, hogy már egy ideje Elysee-be kellett volna lennem, megpróbáltatni magam, hogy valami, nem is az, hogy ott játszni végig. Csak szerintem voltak olyan éveim, ahol én kiemelkedtem így a játékstílusommal, amikor például megnyertem a francia ligát kétszer a góval, az olyan meta is volt, ami nekem is olyan feküdt. Szóval akkor is szerintem nagyon reméltem, hogy Elysee-be leszek, de nem lettem sajnos. Szóval annyira nem viselt meg amúgy, de ja. Mennyire örültél viszont annak, hogy amikor bejelentette a Team Heretics, hogy nélkületek, és nem csak te, hanem gyakorlatilag a győztes csapatból egyetlen egy játékost vittek át, csak Jack Spectrán, ti maradtatok ott, és örültél annak, hogy Ivo's, Vire és a többiek ott maradtak vele? Nyilván örültem, hogy maradnak valami a csapattársaim, mert azért szerettem őket, vagy szerettem őket, nagyon szerettem velük játszani. És amúgy örültem neki, de nyilván azért picit rossz érzés volt, hogy nem vittek fel minket Elysee-be, mert én nagyon közel voltam hozzám ugye Heretics-ben, mikor, hogyha nem Jankos jött volna, és ez olyan utolsó opció volt, kb. Jankos, hogyha ő nevet mond, akkor én jöttem volna a következő, de nyilván megértem, hogy Jankos az egy Jankos, Szóval nyilván megértem, de örültem neki, hogy végül maradt a csapat amúgy. Mennyire volt nehéz, hogy az a csapat, amivel megnyertétek az EU Masters, az gyakorlatilag utána egy kicsit kevesebb reflektorfényt kapott. Hogy éreztétek azt, hogy ti most már csak a második számú Heretics vagytok? Ezen annyira nem befolyásoltam úgy, mert Elysee az Elysee, szóval Elysee-t azt respektelem nagyon, az Elysee játékosokat, playereket. Nyilván másabb volt a helyzet, hogy másodlagos csapat vagyunk, de viszont ugyanakkor kaptunk lehetőséget, hogy nézzük a Elysee-nek a scrimeit, kommunikáció a mindennel, illetve voltak bootcampek is, ahol egymásnak gyakoroltunk, ott is rengeteg tudtam fejlődni, meg tanulni Jankosztól, illetve bírok, tudtam vele kommunikálni élőbe is, meg neten keresztül is, hogyha van kérdésem, akkor nyugodtan rá tudok írni és válaszol. Szóval ennek is van a pozitív oldala amúgy, negatív szerintem nagyon nincsen amúgy. Számítottál arra, hogy Jack Spectrát elviszik? Nem, amúgy de. Azt nem tudtam, hogy ide fog jönni, Elysee-be, vagy a Heretics-be, de nyilván tudtam, hogy Elysee-be lesz a helye, hogy melyik csapatban sem gondoltam volna, hogy ide fog. De én ja, másokra is számítottam volna igazából, azt is hittem volna, hogy igazából a csapatban azt hittem, hogy felvisznek mindenkit majdnem. A leginkább, hát nem is tudom, Jack volt a legesélyes, szerintem azért nagyon jó játékos. Végül is Jack Spectra és te voltatok a legkiemelkedőbb játékosok így az MVP szavazatok alapján, és azért ez benne volt a levegőben. És ha megnézed, Jack Spectra is elég gyorsan kikapott az Elysee-ből. Ez benne van egyébként? Hogy érzed, hogy akkor az ugrás egy Heretics, egy Los Heretics és egy Team Heretics között? Ez egy elég érdekes kérdés. Szerintem inkább itt több dolog játszik amúgy. A pressure is például, hogy bír az ember a pressure-t viselni. Nyomás, ugye. Például tudom mondani például az Oscarint ugye a Fanatikba, hogy az első éve az nagyon rossz volt, az első splitje nagyon rossz volt, és most egyre jobb topos kb. Európában, így a Elysee-be. Szóval szerintem rengeteg tényező van, nem csak az, ahogy játszik, illetve nem lehet azt se tudni, hogy a csapaton belül milyen problémáik voltak például, meg ilyenek, szóval nem tudom. Jack Spectrával beszéltetek utána, amikor felkerült a nagy Heretics-hez? Beszéltünk vele, de nem túl sokat amúgy, de beszélgettünk el. Na és milyen volt akkor, amikor Flekiddel kellett játszani? És mégiscsak egy spanyol srác, temperamentum, most teljesen más stílus, mint Jack Spectra. Amúgy Flekid az olyan játékos, aki minden meccsen jól fog játszani. Lehet, hogy nem fogja neked a meccset lehozni 1v9-be, mint Jack Spectra csinálta a playjeivel, de nem, szerintem nem volt olyan meccs Flekiddel, hogy rajta ment volna el, szóval igazából örült, hogy vele fog játszani, csak a G2-ba nyerte az Elysee-t. Meg amúgy nagyon közvetlen kis srác, amúgy nagyon kedves van minden, szóval jó azt nagyon amúgy szerettem. Számítottatok arra, hogy szezon közben lehet még változás a nagy Heretics és a kis Heretics között? Hát beszéltetek erről egymás között? Szerintem ez egy olyan dolog, hogy mondja például egy csapat neked, hogy gyere az akadémiai csapatban, majd jövőre lehet felmész. Én ezekben nem hiszek annyira, hogy őszinte legyek. Ez ilyen menne mondan nekem. Szóval, hát nem nagyon gondoltam ilyenre. Max, hogyha Jankos 0-10 megy, de arra mennyi esély van, hogy Jankos nem fog teljesíteni. Szerintem még így is amúgy ő volt az egyik legjobb játékos, hogy egész évben a csapatban. Szóval, ja. Igen, írtam én is a cikkekben, hogy reménykedünk abban, hogy a magyar olvasókkal együtt, hogy Jankos majd rosszul teljesít, mert akkor rögtön megnyílik a lehetőség előtted. Ez végül nem valósult meg, viszont Jack Spectra kiesett és Flekit felkerült. Milyen volt ezt megélni neked, hogy gyakorlatilag más lövésszel kell játszani, akit mégis ismersz, de az Elysee-ből jött vissza? Amúgy Flekit, vagy most bocsánat, mi voltak pontosan? Hogy Flekit felkerült, Jack Spectra meg lekerült. Ja, hogy most a nyári szezonról. Igen, igen.
Amúgy, miután Flacker játszottam, én azt gondoltam, hogy Flacker az a játékos, aki LEC-be jobban valamint a Jarrellbe a játék stílusa miatt. Szerintem nyilván meg is látszottam, hogy szerintem jobban is játszottam a LEC-be, mint velünk. Mert velünk is jól játszottam, azt mondom, csak kiemelkedett jobban a LEC-be. Jack Spectre meg szerintem pont az a player, amúgy vagy játékos jelenleg az volt, aki jobban tud úgy shine-olni, hogy mondjam, shine-olni magyarul, hogy mondjam. Ragyogni. Ragyog, igen. Jobban tud ragyogni így RL-be, mert azért itt másabb a skill gap, és jobban tud a mondjuk elemi botán játszani, mint a LEC-ben, mert az LEC-ben azért tudni való, hogy kevesebbet hibáznak az emberek, mert ott azért elég jobb lények vannak. Szóval én először örültem is, meg nem is, mert ja, azt hittem, hogy Jack Spectre LEC-ben jobban fog ragyogni, de így is történt, nem LEC-ben, hanem RL-be, bocsi, és így is történt szerintem, mert azért jó meccsei voltak nagyon. Aibónakon a legtöbb meccs, amit valaha lejátszottak az ember a Mastersben, neked is most már nagyon-nagyon igen. Sok van. Aibó úgy nem panaszkodott nektek, hogy már LEC-be lenne a helyen? Aibó az egy olyan játékos, mint én, hogy be vagyunk stackolva. Nem tudjuk, hogy miért amúgy, ő is szerintem egy legtöbbos így RL-be, így LEC-n kívül. Hogy nem volt még ősi LEC-be, az számomra egy rejtély amúgy, mert a játékutatás az tényleg topon van amúgy. Szóval szerintem ebben a csapatban az edzőkkel, meg Aibóval nagyon sokat tanultunk, hogy nem is az, hogy csak így topos, hanem nagyon sokat segített nekünk például a Boton, Jungle-ben, minden nagyon jó játéktudása, de nem tudom, hogy de nem panaszkodtam úgy, de nem tudom, hogy nem voltunk elég szép egyszer se. És akkor most kezdjük el az elemzését az idei évnek, kezdjük tavasszal. Ott volt gyakorlatilag az a csapat, amelyik címet védhetett volna az MLA Masters-en, ki is jutottatok végül az MLA Masters tavaszi szezonjába, viszont ott nem annyira jól teljesítettetek már, és érződött, hogy azért rezeg a léc, 4-2-be jutottatok csak tovább a rájátszásba. Melyik csoport voltam én? Kivel voltunk egy csoportban? Szerintem Wildcats-el. Ja igen, Wildcats-el emlékszem, igen. Hát a scrimek azok nem voltak legjobbak, hogy őszinte legyek, az eredmények nem voltak legjobbak. De ez amúgy tavaly se volt így, mikor megnyertük az EU Masters-t, akkor se voltak a legjobbak, nem mindegy. De EU Masters-en az első BO-t az a Go-Ellen volt, hogyha emlékszem, ugye? Go-Ellen. Tehát ellenük a scrimes meccsek, szerintem nyertünk egy nagyon kevés meccset, nagyon átlagba, és elvertük őket a BO-t be. Emlékszem, rám is írtuk úgy hajnal háromkor, hogy hogy tudtatok nyerni. Mondom, hát nem tudom. Na mindegy. Aztán játszottunk Unicorns of Love-val, ők elvertek minket sajnos, de hát ők szerintem nagyon erősek voltak, meg is nyerték. Nem, kikaptak a döntőbe. Kikaptak, az Istanbul Wildcats nyerte meg a végül az MLA Masters-t. És utána gyakorlatilag ott volt a Los Heretics, nem sikerült címet védeni, és elkezdődött a nyári szezon. Hogy tudtatok belemenni a nyári szezonba, úgyhogy gyakorlatilag se a spanyol bajnoki cím nem jött össze, se a, mert elvesztettétek azt is előtte a Movistar, az nagyon szomorú volt nézni. Játszani is rossz volt. Rossz volt? Mi történt ott a döntőben? Nem volt. Azt nem hiszem, hogy döntő volt, az inkább Stompnak nevezném. Csak részvétel volt a lényeg, nem mindegy. Hát a döntőben nem tudom. A Movistar Riders azt szerint, hogy olyan csapat itt a spanyol ligában, hogy egyfolytában fightolnak veled, és hogyha nem jössz ki jobban, vagyis belemész a fightba, de nem jössz ki jobban, akkor a game az over, szerintem 10 perc alatt, szóval nagyon megfontoltan kell ennek játszani, hogy mikor akarsz fightolni, és hát szerintem nem volt a legjobb a szinergy közöttünk amúgy, minden belöntjük a sok fightba, aztán így aztán boltak minket így gyorsan egy urat. Igen, nagyon fájó volt ez a vereség, és utána az MLA Masters-et se tudtok javítani, de kvázi azért ez benne van, hogy a spanyol liga, mintha kicsit gyengébbnek érződne idén, belegondolsz, Bisons, Rebels, Movistar Riders, de a Movistar is hiába nyerte meg a spanyol ligát, végül is nem ért el semmit, és az LEC-be se kerültek be a játékosok. Ez miért lehet, hogy a spanyol liga egy kicsit, mint a háttérbe szólott volna például a franciák mögött megint? Hát a francia szerintem mindig erős volt amúgy, nem csak most, meg nem csak tavaly, hanem mindig is erős volt. Ez nem tudom, hogy miért, de a spanyol, úgy érzem, hogy egyfajtában a játékosok fejlődnek meg a csapatok, és amúgy szóval erősebbek a csapatok, de úgy érzem, hogy a eleve a francia csapatokban a top 6 csapat az olyan szinten van, mint itt a spanyol ligában a top 3, top 4 csapat szerintem, hanem a legutolsók is még olyan erősek, szóval nem tudom, hogy mitől lehet ez. És hogy gondolod, hogy neked még lehetne fejlődni, ha mondjuk visszamenni a Franciaországba, vagy most neked nagyon jó egy Spanyolországba, és itt is tudsz egyébként még magasabb szintre lépni? Én most mindenféleképpen szeretnék újabb kihívásokat magam elé tenni, szóval nem tudom még, hogy mi lesz jövőre, de úgy érzem, hogy még azért van bennem a tűz, amit beszéltem, ez már, igen. Szóval, ja, még azért érzem, hogy van még bennem. Na és akkor jött a nyári szezon, és ott volt az a BO1, ami eldöntött, hogy második vagy harmadik helyen végeztek. Nagyon jól kezdődött az alapszakasz, én is írtam, hogy milyen jó győzelmi sorozatotok van. Mi történt ott a felező távnál, vagy féltávnál? Nyáron amúgy túlzás, hogy jó volt, hiába nyertünk a meccseket, szerintem azért a statisztikák azok magáért beszélnek, hogy legtöbb meccsen, a 15 percnél az előnyünk az nagyon kevés volt szerintem, szóval legtöbb meccset úgy nyertünk meg, hogy vagy jobb volt a draftunk, vagy jobban szkéleltünk,
Nem tudom, hogy őszinte legyek, szerintem a meta az nagyon befolyásolta az egész csapatot, mert például tavaly, mikor megnyertünk ugye mindent, akkor én nekem a metám az így kedvezőbb volt. Most olyan jumpert is kellett például játszani, Sergio Arne, az nyilván nem a kedvencem, de az, ami úgy, ahogy megy, az jó. Oppi, Rel, stb. Stb. Ezeket nem is tudtam annyira. És a kommunikációt szerintem nagyon befolyásolta, mert most, hogyha most hogy mondjam ezt, nem tudom, hogy magyarázzam el, hogy a játékban nem tudok úgy shotkolni mindenkinek, öt embernek, hogy mi a plan, mert a saját csempemre kell figyelni, hogy akarom megjátszani. És én nekem ez annyi, vagy a csapatnak sem volt annyira jó, mert én voltam a main shotcaller mindig, és úgy éreztem, hogy mivel nem shotcallolok én, mások kollanak nekem néha, és követem a kollokat, nem mondom azt, hogy nem megyek ide, és lehet rossz a call. És hogyha olyan csempeket játszok, aminek tudom teljesen limitjét, akkor meg ja, nyilván máshogy jön ki. Szóval szerintem nagyon befolyásolta az egészet a meta. És akkor a metára rá is kérdeznék, mert beszéltünk erről nagyon-nagyon sokat, akár itt a magyar játékosokkal, most meg itt vagy te is. A meta, mit akar a Riot szerinted a jungle-lel kezdeni? Ez egy jó kérdés. Én a Riotnak üzenném, hogy hogyha jungle-be geppeld a másikat, akkor légy szíves, legyen legalább két szint előnyöm. Nem az, hogy hát a gyerek genkelt botra, topra, midre, nem halt meg senki, nem számít, én meg közben vittem három kempét, lesz lett két kempet, ugyanaz szinten van, mint én. És így bro, WTF. Tehát szerintem ez elég ez fura, hogy nem tudom, én azt nem tudom, érdekes a jungle meta, de így kompetitív szinten a legfontosabb az a jungle meg a support, hogy a jungle meg a support jól együtt működik, akkor az egész csapat jobban fog működni. Hát ez se volt az igazi nálunk amúgy nyáron, tavasszal még jobb volt, de most nyáron vagy ez se volt a legjobb, szóval nem tudom, szerintem most túl sok tényező volt, ami nem működött a csapatba. És a hősökről már beszéltél, hogy Sejuanit, Red, Poppit, stb. Kellett játszanod. Hova tűntek a Nidalik? Nidalik, hát az jó kérdés. És ez is egy olyan amúgy, hogy én még mindig ezt mondom mindenkinek, hogy hiába van egy meta, hogyha egy játékos nem tud abban a metában úgy érvésni, mint egy másik karakterrel, akkor a másik karaktereket kéne próbálni vagy játszani. De nyilván meg is értem a coachokat, hogy nem akarnak, mert ez a riszki ugye, hogy snowballozni kell vele. Most tegyük fel, menjek egy gamebe Nidalival, és nincsen előnyöm, vagy valami, akkor hiába Nidalim, hogy hiába komfort, hogyha a másik team outscale minket, vagy valami. De például scrimeken volt, hogy elmentünk scrimen 0-4-ben, és egy utolsó gameben már a coach mondta, whatever, guys, játszottak, amit akartak, és epikeltük Nidalit, és akármikor pikkeltem ezt a champet, 10 perc ezt volt mindig, szóval nem tudom. De stage-en meg egyszer sem pikkeltük be nyilván, mert azért a stage az más. Ennyire sokat számít, hogy stage vagy scrim? Én szerintem, én számomra nem számít semmit, ugyanúgy játszok stage-en, mint scrimeken. Néhány játékos máshogy játszik, scrimeken jobban fightolnak, jobban belemennek a dolgokba, de stage-en meg bejönnek tudat alá, és akkor csak afkolnak, szóval nem tudom. Mennyit scrimelsz egyébként egy héten? Héten, napi, hát hogy van kettő meccs, ugye egy szabad napon, tehát ez három nap kiesik, négy nap, egy 20 meccs kb. És most így, most már beszámolsz, mert vége a szezonnak, átlagosan tavasszal, meg nyáron mennyit nyertetek meg a scrimekből? Erről inkább nem beszélni. Jó. Hát egy nagyon-nagyon nem sokat, keveset. Uh-huh. Nem ment jó. Ennek ellenére... 30-40 százalékot szerintem, nagyon rossz volt. Az nem az igaz. A scrimek nagyon rosszak voltak. De miért? Nem tudom. A többiek hozzáállása miért? Nem, a többiek, az rajtam is mindenki. Ez így az egész csapaton szerintem, nem tudom. A scrimek azok nem voltak az erőségünk. Ennek ellenére harmadikak lettetek, a bronzérem összejött, és az MA Masters is azért elérhető közelségben volt, de jött egy Fine Network koi, aki rögtön kiütött titeket. Méghozzá úgy, hogy gyakorlatilag sima volt ez a széria. Hát akkor olyan amúgy szerintem nyerni kellett volna nagyon könnyen 3-0-ra vagy 3-1-re. Nem tudom, hogy hát is kikaptunk, de szerintem ott is amúgy nem voltunk ott egy csapat, hanem csak játszottunk együtt öten, nem egy csapat voltunk szerintem. Szóval nagyon kijött az egész igazából. Meg a gyakorlás is ugye nem volt olyan jó gyakorlás. Hiába vagyunk stage-en jó szituációban, hogyha nincsen meg a gyakorlásban az a habit, vagy a szokás, amit szoktunk csinálni, vagy csinálsz, akkor hiába. El fogod trollni el idet. A közösségi médiában feldolgoztátok ezt a vereséget, voltak ilyen köszönjük az egész évet posztok, én is nézegettem Twitteren, X-en, bocsánat. hogy kezeltétek a vereséget utána? Mit mondott az edző nektek? Hát a vereséget nagyon rosszul viseltük szerintem, és nyilván senki nem gondolta, hogy ki fogunk kapni a Koi-tól 3-1-re, de rosszul is, mert jól is viseltük, mert utána például összeültünk, elmentünk együtt sétálni, beszélgettünk, meg igazából jól kibeszéltük az egészet, szóval nem tudtunk olyan más csinálni, de ahhoz képest, hogy jól viselte a csapat igazából. És akkor utána elérkezett számodra gyakorlatilag az off-season, mert most így nincs MMA Masters, akkor nem nagyon vannak mérkőzések se, vagy mit, hogy, mert itt vagy, hát nem vagy kint most Spanyolországban. Mivel töltöd az idődet, amióta hazajöttél? Hát jelenleg amúgy streamelgetek, solo queue-zok, edzek persze, járok edzeni sokat,
Inkább most az van így a fő térben az edzés amúgy, ez a három dolog. Szüleid támogatása megtörhetetlen. Nincs, ezt olyan támogatnak, nem számít vereség vagy nem vereség. Ki is utaztak? Egyébként ott volt a Lulzor különítmény. Igen, ki utaznak mindig Spanyolországba. Mennyit jelent neked, hogyha ott vannak, és mennyit jelent, ha nincsenek ott? Sokat számít, hogy nagyon. Emlékszem, amikor kikaptunk tavasszal, és kint voltak, ott mondta, hogy ha most nem lennének itt kint, akkor sokkal rosszabb lenne az egész helyzet, vagy sokkal rosszabbul viselném. Szóval én nagyon családcentrikus ember vagyok, szóval nekem nagyon sokat számít, hogyha kint vannak. És a család hogy tud téged támogatni, ha megvan az a távolság köztetek így a mindennapokban, amikor csak az alapszakasz zajlik például? Apa szinten beszélünk amúgy, szóval úgy megvan a támogatás. Szeretett csomag? Küldenek? Nem küldenek. Egy jó kis túró Rudi, meg nem tudom. Nem, éneket nem eszek. Pedig van light verzió abból is. Szóval, maradjunk még egy kicsit annál, hogy akkor most véget ér számodra a nyári szezon, de viszont még lesz azért kihívás előtted. A kérdés, hogy akkor te, neked most milyen céljaid vannak? Azt mondtad, hogy kihívásokat keresel, de milyen kihívásokat keresel? Jelenleg a SoloQ-ba akarok felmenni egy nagyon jó rangra, mert hát 300 elpénzt tákolok. Szóval jelenlegi célom az, az egy rövid távon a SoloQ lenne, hogy felmenjek ilyen top 10-be legalább, vagy valami hasonló. Utána pedig lesz egy Iberian Kupa, amit fogunk játszani a spanyol csapatok, meg a portugál csapatok ellen. Azt is már szeretném járni a csapattal. Szóval egyelőre ezek a célok, hosszú távi cél pedig off-seasonben legyenek jó, hát ezt nyilván rajtam is hullik, hogy nem is, legyenek jó offerek, és akkor tudjak válogatni majd. Ez azt jelenti, hogy akkor a Los Heretics-nél is lehet még jövőre találkozni veled, de az is lehet, hogy másik csapatba igazolsz? Igazából maradhatok is, hogy, és nem tudom, hogy maradhatok-e, de hogyha opció, akkor mindenféleképpen át gondolom, hogy maradni szeretnék-e, vagy nem. Meg nyilván amúgy a játékosokon is múlik, hogy mi játékosok lesznek, vagy maradnak-e egyáltalán. Ez még elég a jövő beszédje, de nem tudom igazából, nagyon nehéz erről beszélni. És mit gondolsz, hogy a többiekkel, akikkel most együtt vagytok a Los Heretics-be, akár úgy is mennél, hogy nélkülük, vagy azért szeretnél mondjuk, ha egy játékost vihetnél magaddal a csapatból, ki lenne az? Szerintem Jack vagy Jacket vinném szerintem. És miért? A játéka miatt, vagy amiatt, mert ő az emberi oldalát szereted ennyire, vagy kedveled ennyire? Mindkettő kedvelem, de játéka miatt szerintem. Nagyon jól megértitek egymást ezek szerint. Igen. Kell is egyébként, mert az AD Carry-met továbbra is dominál, a jungle-öseket kicsit háttérbe szorítja a Riot Games. Te ezt hogy élted meg, hogy amíg például tavaly tündököltél és rólad beszélt mindenki, most idén mindenki a lövészekről beszél. Flekidről beszélnek, Exakikről beszélnek, arról beszélnek, hogy Hansama milyen jó, ez menned meg egy kis tüske azért, hogy a jungle-ösök? Nem, hozzá vagyok elszokva a jungle, azt csak így tudod, genkel egy kettőt, mennyire a lane nem számít, de amúgy most olyan ilyen AD Carry meta van igazából, hogyha az AD Carry jó az AD Carry, és jó pozíció van a játékban, akkor valószínűleg meg fogod nyerni a meccset, hogyha nem, akkor nem biztos. Szóval nem tudom, az egész játék szerintem most az AD Carry-ken, meg a bot lane-en így az a fő dolog. És mit gondolsz, hogy ezen változtathat majd az előszezon? Mennyire szoktál ilyenkor előre gondolkodni? November, mert új dolgok kerülnek. Egyáltalán nem, amúgy nem szoktam előre gondolkodni, de nagyon remélem, hogy a Riot fog valamit csinálni ezzel, mert jungle-ösként én annyira azt nem élvezem, hogy nem az, hogy nincs impact, mert nyilván van impact nagyon sok amúgy verseny, vagy kompetitív szinten, de nem tudsz úgy kerülni meccseket szerintem jungle-ösként, mint régen, mert bírtál például Graves-szel, Kha'Zix-szel, Nidalee-val, Lee Sin-nel. De az egész játék szerintem kezd már csapatjáték átalakulni amúgy, ezekkel a Bounty-kkal is, Heraldokkal is. Hiába lehetsz 10-0-ába, olyan, hogy ez túlzás 10-0, de mondjuk hiába van neked is előny a jungle-be, hogyha a csapatod nem áll jól, akkor nem fogsz tudni fightolni. Meg ilyenek. Frenzyvel beszélgettünk most, mert megnyerték a Magyar Nemzeti Lolkupát, és Frenzy tartom én mindig a utánad lévő legnagyobb tehetségnek itt a jungle-ben, és ezt azért ő alá is támasztja, a SoloQ-ban is jó, meg azért nemzetközi szinten is már bemutatkozott, és ő mondta, hogy 2 éve már nem jó meta, és ez egyébként után játszani jungle-ben, csak mégis maradott, mert hát na, mégiscsak ő az, aki szeretne kitörni. Neked volt olyan az elmúlt mondjuk fél egy évben, hogy azt mondtad, hogy leülök, játszok, de nagyon nem élvezem? Hát ez egy érdekes. Annyi nem szerint, annyi nem volt ilyen. De miért nem? Te mit találsz még örömöt meg a játékban? Ez egy jó kérdés. Nem amúgy. Hát, nem tudom. Fejlődni szeretnél, vagy nyerni szeretnél? Fejlődni szeretnék. Igen, mind a kettő, amúgy kettő az egyben, hogy szeretnék nyerni is, meg fejlődni is, de hogyha lúzolok, akkor meg próbálok azon gondolkozni, hogy miért lúzolok ilyen sok gémet. Lehet, hogy én vagyok a nubi, és mind kéne fejlődni. Szóval mindig van valami fejlődni. Mindig oda fogok visszatérni, hogyha nem nyerek sokat, vagy sokat nyerek, akkor miért nyerek sokat, mit csinálok jól, stb. Positional coach az dolgozik veled? Igen, positional coach nincs jelenleg, nem. De volt korábban? Hát mondjuk a mostani coachom, Naruto Rador, jungle-os volt régen. Nem mondanám positional coachnak, mert ugye a head coach, igen.
Szóval, hát sokat segít nekem jungle-be, de nem mondanám position coachnak. És szerinted, ha lenne csak egy dedikált ember a csapatnál, aki csak veled foglalkozik, ahogy például ármutta a Vizi csacsi a Madlands győzelem előtt, az dobna még rajtad? Szerintem mindenféleképpen sokat segít, mert külső szem mindig jobban látja meg az ember, főleg, hogyha profi játékos volt, vagy valami jó játéktudással rendelkezik, akkor mindenféleképpen tud segíteni. És hogy gondolod, hogy te, ha valaki oda menne hozzád, ez egy másik interjút, megint erről beszélünk. Ha te hozzád oda menne valaki, és segítsél neki jungle-ben fejlődni, akkor mit mondanál neki, hogy mibe kéne a leginkább fejlődni? Egy jungle-ösnek hol lehet a legtöbbet fejlődni? Jungle-ösnek ott kell legjobban fejlődni, hogy bemész a game-be, beírod, hogy mutol, és a játékodra figyelsz, a viccet félretéve. Meg kell nézni, hogy milyen matchupok vannak, lénerek, de ez már elég deep info, szóval itt igazából az a kérdés, hogy milyen stílusképes adott a játékos. Most, hogyha Sejuani, Trundle, nem tudom, ilyeneket játszik, akkor nyilván máshogy kell játszani, de fel kell ismerni az adott karaktereket, hogy akarja azt a játékot játszani. És hiába intel a topon az ember, nem mész fel topra, mert neked neked nem jó. Szóval itt ez nagyon sok dologra kell figyelni jungle-ösként, hogy mikor, hova érdemes menni. Te miben vagy a legjobb jungle-ösként? Én invédelek. Szeretem invédelni, invédben szinte nagyon jó vagyok, meg illetve, hogyha van egy kis előnyöm jungle-be, akkor egy kommunikációval én át tudom venni az egész játékot, hogy mit kell csinálni meg ilyenek. Ennek ellenére nem játszol a Nidaléket, nagy sajnálatunkra, de akkor hogy működnek a draftok? Hogy csak az edző dönt, vagy te is megmondhatod, hogy mit szeretnél játszani? Nálunk úgy van, hogy van minden héten egy meeting, egy ilyen nagyon nagy meeting, egy két órás meeting, szombaton, nem számít melyik nap, nem tudom már, és akkor beszélünk, hogy solo queue-ban mit szeretnénk gyakorolni, illetve még azok, amik screaming már készen vannak championök, és akkor azokból választ a gyakorlásra, és csempeket, és hogy tegyük fel, én nem tudok opiva játszani, akkor nyilván nem fogunk azzal játszani, de azért, hogyha egy meta egy champion, akkor muszáj játszanom, szóval vannak olyan szituációk, hogy azt is be kell pikkelni, amit nem szeretnél be pikkelni. Na, szerintem kibeszéltünk mindent, ami, és akkor most jönnek a casual témák. 2v2v2v2, mi a véleményed róla? Egész van amúgy a 2v2v2v2. Szerintem eleinte nem játszottam vele, mostanában játszok ismerősökkel, de szerintem elég fan amúgy, örülök, hogy a Riot Games-be adott egy ilyen kis játékmódot amúgy. Miket játszol ott? Fú, AD Carry-ket, mit voltam még? Skinzorra játszottam pár napja. Skinzor mondta, hogy pikkelt be az Ivern-t, mondom, jó, bepikkel az Ivern-t. Ő játszott Yorick-ot, az egy elég jó komba volt szerintem, de hogy mindent játszok igazából. És mit gondolsz, hogy a Riot Games hogy tehetné még népszerűbbé a LoL-t? Te miért szereted a LoL-t? Miért szeretem a LoL-t? Nem tudom, ez volt az első játék, amit így elkezdtem. Én nagyobb szintén játszom igazából. Hogyha a Chego-t kezdtem volna, akkor szerintem a Chego lennék így. Ennyi? Szerintem, ja. Ez a megszokás kérdése szerintem amúgy. És mi az, amit nem szeretsz a LoL-ban? Azon kívül, hogy a jungle-ös meta az most nem olyan, amit... Nem szeretek a LoL-ban? Jó kérdés amúgy, hát. Én nem gondolkoztam ilyeneken. De benned úgyis ott vannak, csak egy ösztönből, hogy mi az, amit ha leülsz és bakker, ez a LoL, ez egy trágya játék, ezért trágya, nem tudom, a chat, nem akarok szállítani. A Loose Tricket nem szeretem. Mostanában sok van. Solo Q-ban? Aha. Solo Q-ban most nem vagyok az igazi. És akkor, ha Solo Q-ban Loose Tricket-elsz, akkor hogy ülsz lejátszani Solo Q-ban? Hogy készülsz fel egy Solo Q-ra? Solo Q-ra hogy készülök fel igazából? Változó vannak, mikor szezon közben célokkal ülök le, hogy milyen championet akarok gyakorolni, akkor azokat gyakorlom nyilván. De off-season-ben, mint például most is leülök, és igazából amihez kedvem talán azon játszok. Most, hogyha elúzolok egy 2-3 gémet, akkor azt mondom, hogy ez ennyi volt nekem, most pihenek, vagy valami mást csinálok. De például, ha streamelek, akkor nyilván többet is játszok, de általában így kell elképzelni a dolgot. És a csirker is az hol kerül be az életedbe ilyenkor, amikor szólok júzol? Eszel a gép előtt? Gép előtt? Nagyon ritkán amúgy. Általában konyhába eszek, gép előtt csak akkor, hogyha berakok valami YouTube videót, és akkor azt nézem közben. Szóval csirker is, neked ez az egész edzés kultúra gyakorlatilag... Csirkemel, persze. Csirkemel, bocsánat, igen, a csirket, ha hallgatnál Szikora, a főszerkesztő úr, és csak a csirkemel a comb, az nem a jó. Szóval a csirkemel rizs, akkor most erre így, mennyit fogyasztasz belőle? Hát most úgy van, jelenleg reggelizek, ebéd, 200 gram csirkemel, rizssel, az változó mennyi gram, általában 80 vagy 100, utána ezt megeszem, meg kb. 2-3 óra elteltével ismét 200 gram csirkemel, rizssel, aztán meg proteinsék este fele, aztán azok. Szóval így néz ki. Nem unalmas? Nem, és az a vicc, hogy csirkemelt eszek kb. 10 éve. Még nem eszek 10, több szerintem. Semmi más hús nem eszem, csak a csirkemellet.
De szoktam látni, amikor, hogy teszel föl képeket, például Norbival is voltál ilyen hamburgerezni, ott is csirkés hamburger? Persze, csirkés hamburger, hát jó, hogy... Te hihetetlen vagy. Jó, csirkemel az legjobb. Csirkemel legjobb. És mit iszol? Vizet. Csak vizet. Persze. Hát csak vizet, mikor leszek, akkor iszok kólát mellé, kóla zérót. Persze. De általában ezt. És a volt séfetek, vagy van séfetek a Los Heretics-nél? Van séfünk, igen. És akkor mindenkinek külön diétája van gyakorlatilag? Nem, van mindig a csapatnak a főétel, nekem meg külön a csirkemel ugyanaz. Szóval ugyanaz minden, csak csirkemellel, más hússal. Zseniális, nem tudom elképzelni, hogy lehet ez bírni. Mindegy, itt vagy, érdekes, és élsz, igen, és még úgy tűnik, hogy fit is vagy, meg egészséges legalábbis. Na és akkor egy utolsó kérdés, ez egy e-sport téma, nem muszáj válaszolni, nem tudom mennyire követed. Melyik most a legerősebb csapat a világon? A világon? THR. Csak a THR? A Volt. A Volt THR. Aminek te voltál a jungle-ese? Nem. A legerősebb csapat a világon. Genji most elég erős volt amúgy a döntőben, az elég kevény stomp volt. Jó kérdés. LPL-ben hogy vannak most? Azt nem JDG tudtam. Nyert. Az LNG gyakorlatilag ott van a második helyen. Hát igazából LPL csapatok voltak, szerintem mindegyik jó, aki a top szinten van. Good luck EU-nak, na mindegy. Szerintem a Genji vagy T van amúgy, amit mondanék, de majd ki fog derülni hamarosan. És az LEC-ben? LEC-ben a G2, ez erősen. Jaikról mit gondolsz? Amúgy Jaik, az meglepően jó lett nagyon. Amikor Rio Masters-en voltam ellene, akkor is jó volt szerintem. De ahhoz képest, hogy ott, hogy játszott, nagyon sokat fejlődött szerintem. Meg a Yuruki amúgy, és ahhoz képest a Yuruki nagyon durván így amúgy játszik a többiekkel. Ez azért, mert az LDLC-ből jött, és az LDLC-nek lehet, hogy más a kultúrája? Jó, oké, nem tudom, de az LDLC az igazából minden szezonban, kivétel most nyáron nem voltak jók, de általában mindig top csapat voltam úgy az elfelbe, szóval lehet, hogy ott van valami belső dolog, ami érdekes lehet. Megszűntek. Igen, az szóval eddig tart az LDLC. A spanyoloknál egyébként kit tartasz a legnagyobb riválisodnak, így játékost? Játékost. Uh-huh. Jungle-be? Uh-huh. Gondolkoznom kell. Szerintem most Izmát mondanám amúgy, játékstílusával Izma mindenféleképpen. És szerinted ki az, aki téged tart a legnagyobb riválisának? Ki az, akit mondjuk mindig megvertél, és már nagyon elege van, hogy Blurzor van ellene? Kadirt. Óristen, ez nagyon jó sztori amúgy, mert emlékszem, hogy nem is tudom mi volt, hogy egyfolytában invédeltem a srácot valami versenyem, vagy nem tudom, mindig lényegtelen, és emlékszem, mondta a coachom nekem, hogy beszélt vele valami after party-n, és mondta, hogy how can this guy perm invade me? És így mondta, és azzal pajukunk egyfolytában, hogy ott a support lett, már ugye a Fnatic Team Castle-ba support, és én így mondja nekem a coach, hogy akkor most őt is légy szíves, retired a supportnak. Ez egy vicces sztori amúgy, mert tényleg így mesélte nekem, hogy beszélt a after party-n, hogy tudok egyfolytában invédelni még ilyenek, és hogy akármit csinál, invédelek egyfolytában, és így vicces volt, ja. Te lennél support? Én amúgy tetszik is, hogy nem is, mert szerintem amúgy support az a játéknak egy nagy részét amúgy őt tölti ki early game-ba a jungler-sel, és szerintem supportként amúgy hatalmas impactja van egy játékosnak, de rengeteg ezt nem látják valamiért. Tehát most lennék szerintem amúgy, igen. És akkor még a metáról egy kérdés, hogy mennyire számít az, hogy most vannak support és jungle között flexelhető karakterek, ezt te élvezed, hogy nem kell mondjuk rögtön elhozni, mert counter választást tudsz, így például a Rell ilyen, a Maokai ilyen. Nem élvezem. Csapatom élvezi, de én nem. Csapatom az lehet élvezi, de én egyáltalán nem. Nem tetszik ez. Köszi. Hát sajnálom egyébként, hogy most nem egy EU Masters győzelem után vagyunk ki. Is. Nem baj, azért jó ez. Jó, és a csirkemel is az mindig jó. Most is teszünk csirkemellet szépen.